Sziasztok, itt Clash with Bence Raptor, és mivel is kezdenénk, mint egy kis Clash of Clans-szel, a nagy karakteremmel. Kis karakterem még nem igen indult el. Viszont kéne Dragon nekem, ami azt jelenti, hogy TH-t kéne váltani, viszont van nekünk egy 6-os Archer Towerünk. Ugye ebben a videóban azt terveztem, hogy elmegyünk támadni. Ugye most járt le a challenge a Ice Wizard-dal, ezért nekem még nem tudom miért, de maradtak. Nem akartam elrakni. Van egy magyar klán nevű klán, amit én hoztam létre. Hát, ha szeretnétek, gyertek nyugodtan, amúgy azt kéne tudni, hogy folyamatosan varoznánk. Amit ugye még nem tudunk, mert egyedül vagyok egyenlőre. Úgyhogy jó lenne, ha jönnétek, srácok. Jambox. Ez mindig jó. Ezt a Wizard Tower-t kéne fejlesztenem. 800 fejlesztettük már. Archer Tower-t nyomjam 6-osra. Ezt 7-esre már nem tudom nyomni, igaz? Hát nem. Na, ez az 25 gem. Nagyon jó. Most nem készültem olyan sok minden, úgyhogy nézzünk inkább attakkokat. Mostanában sokat támadtam, volt amikor kikaptam, de nem nagyon. Kezdjük ettől. Már csillagoztunk. Hát nézzük csak. Egy elég szar bázis. Mivel ide rakta az air defense-ét, ahelyett így berakta volna középre, úgyhogy igazából csak annyi volt a dolgom, hogy megkezdem a csetet azzal, hogy megnézzük, mi van a Townhall-ban. Hát CC-ben. És miután ugye ez a barbár felderítette, hogy nincs semmi a CC-ben, utána rájöttem, hogy fölösleges már bármivel CC-zni, rá kellett kapni ugye Wizardot vagy Giantet, aztán mehetett. Rányomtak ugye a Giantet, megvártuk még kétszedik őket, leraktam közben egy Ice Wizardot, csak úgy a gyorsaság kedvéért. Jó, jöttek a ballonok, már nem volt mitől tartanom igazából. Ice Wizardok közben szépen lassan törtek befelé. Azt kell tudni az Ice Wizardról, hogy amikor nyáron elérhető, nagyon erős. Vagy még télen elérhető, bocsánat. Nagyon-nagyon erős. Nagyon sok jó dolgokra képes, és ez nagyon erős. Mert akármikor lő egy, nem csak hogy sokat sebez, hanem még igazából le is fagyasztja az ellenfélnek a dolgait, amiben az a jó, hogy lassabban lőnek. Viszont nézzük is tovább az attakkokat. Jöhet a második, ebben már lightning-gal támadtam, nem tudom miért. Ez egy eléggé közepesen kidolgozott bázis, mert látjátok, itt van a CC, ez nem volt benne semmi, azt hiszem, de nem emlékszem már rá teljesen, viszont itt volt egy mortár középen, és én nem tudom, hogy ennek hol van az air defense, de nagyon-nagyon hülye volt, mert konkrétan air defense nélkül nem tudok elképzelni egy bázist. Szóval az nagyon fontos már ilyenkor, srácok, rakjátok le, hogyha érthető az air defense, mert akármennyire is nem látszik hasznosnak, szükség van rá. Főként ballonok ellen. Hát láthatjátok, itt van nekem is a ballon, és semmivel nem tud egyszerűen ellene védekezni. És akkor szépen bőjük ki a báncsa. Semmi.
és igazából most nem fogom megmutatni az összes attackot, de viszont még fogok attackolni ebben a videóban. Most nézzük ezt a csávót. Még nem tudom, hogy hány kupám volt, de maradjunk annyiban, hogy ez a bázis alapjában jó lenne. Itt van az air defense, megvannak az archer towerek, viszont nem jó az elhelyezkedése. Ez az archer tower még felfejlesztve sincs ezzel együtt, a CC-ben nincs semmi. Ezt az archer towert inkább ki kellett volna cserélnie egy kanonnal. Sokkal erősebb lett volna ez a bázis, hogyha nem így használja. Lerakom ugye az Ice Wizardokat, akik szépen szétszették a towerjét, és akkor nem volt Warbreakerem, sajnos, úgyhogy eltartott egy ideig, míg a Giantek betörtek. Viszont eléggé könnyen bevertek ehhez képest, mert látjátok, az érdefeznek, annyi jöhettek a ballinak. Ballinok rajta vannak el. Szép. Vagy mit a pénzhullam, és vége. Egy csillag, két csillag, és innentől már pattongolunk. Semmi szükség nincs ezekre, hogy egy helyre rakjátok az összeset. Ez nem így taktika, higgyétek el. Szóval igen, lootolni mentem. Jöjjön egy utolsó támadás. Visszanézésre miután támadok én is egyet. Ezt a bázist alapból jónak tartom, mert a Wizard Tower meg a Air Defense egy helyen van, és nagyon jól kombózta egymást. Viszont a mortálja egy védetlen helyen van szegénykének. Úgyhogy mehetett egy barbár, hogy felderítse mi van. Aztán mentek a Giantek, Warbreaker, amit nem tudom, megraktam le. Mehettek az Ice Wizardok, vége a Wizard Towernek. Ennyi volt. Bázisnak annyi. Már csak az Archer Towerektől kéne félni, de azoknak is valahogy közben annyi lett. Látjátok, egy Ice Wizard is nagyon erős tud lenni, úgyhogy megéri meg legyártani. Már most nem lehet legyártani, amúgy itt valamiért eltűntek a ballinjaim. Nem tudom miért, de eltűntek, ezzel nem lett meg sajnos a 3 csillag. Mivel hát az egy Archer Tower. Ez elég szépen ott maradt. Viszont nagyon szépen egy Wizarddal leszettük a tényhol. Meg közben 2 barbárt pusztított a másik oldalon. Ezért végül meg lett a loot bonus is, mert ugye 2 csillag. Aminek örülök. Viszont már nem lett meg a 60. Úgyhogy most már azt hiszem kész vannak a katonák, mehetnénk is támadni lassan. Nincsen még kész. Ezt már finishen lesz, most nem váratom magamat. Most te vagyok megvárni. Úgy srácok, nem tudom most mit kéne fejlesztenem, de szerintem a falat érdemes lesz fejleszteni. Hát igen, egy gold storage-et kéne fejleszteni. Meg az elixir storage-et is. Úgyhogy most már tudod volt fejleszteni. És akkor menjünk is el támadni, hát miért ne? És egyből ad is egy bázist, amit szívesen megtámadnék. Nagyon szívesen, viszont meg kéne nézni olyan a Clank-ben. Hát igen. Ez azon is sosem megcsináljátok. Ez teljesen értelmetlen, amit csinál. Látjátok? Berakok ide szépen egy ilyet. Jön a Santa. Mehet be. Tessék, egyetlen egy. Ez Wizardok 2. Szépen kiszedi, és jöhetnek a ballinak. Bár ezt csak egy kicsit elrontettük. De azért annyira nem. Hát és már nem tud védekezni levegőben, látjátok? Ennyi volt.
Jó, még azért lehet, hogy nem lesz meg teljesen a bónusz, de nem látom nagy esélye, hogy mennyire. Á, ballonok! Ez fájt. Viszont... nem baj, most még megvannak az ice-vigyarok, nem tudom miért használtam el őket, én ilyenkor amúgy át szoktam menni a klánnak, de most inkább felhasználtam őket, nem tudom miért. Elég jó kis támadást vittünk véghez. Már a 2 csillag megvan. Ezt még lehet, hogy le is hármazzuk. Ja, amúgy érdemes fejleszteni a wizardokat a laboratóriumban, viszont vigyázni kell vele, mert elég drága tud lenni, hogyha éppen nyersanyagra van szükségetek, akkor ne fejlesszétek. Hát szerintem meg lesz a 3 csillag simán. Eléggé béna bázis. És amúgy látjátok, hogy elcseleztük idáig, elcsaltuk az embereit a Clan Castle-ből. Amúgy Clan Castle-be sose rakjatok goblin. Sose. Vagy wizardot, vagy giantot kell belerakni, meg ilyen sertelmeket, ha nagyobb szinteken. Meg ilyeneket. Jó, hát meg lett a 100%. És itt a startban rendben, akkor elkezdhetjük legyártani a következő támadást. Látjátok, már 2 a wizard. És közben nézzük is meg a laboratóriumban én mit fejlesztettem. Wizardot meg ezeket fejlesztettem már. Hát nem is tudom, Wall Breakert érdemes fejleszteni, de én fejlesztem. Hát akkor igazából most nincs sok elixírunk, de azért megpróbálhatjuk a emberénket legyártani. Quick Strain. Kivehetjük a Clan Castle-ből is a cuccokat. Nem tudom miért ide raktam a Clan Castle-t, egyelőre itt volt hely. Na, közben egy achievementet is kaptunk. 21 gyémánt, jéj! És akkor még gyártunk mellé embereket. Mi kéne még ebbe? Kellenek bele wizardok. Wall Breaker van. Egy giant, egy ballon. És mehetnek bele még viziklasek. És akkor következő videóban találkozunk. Addig is sziasztok!